sziasztok, Szefi vagyok, és van Castiel. Sziasztok, én Castiel vagyok, ez a legújabb videónk. Rájöttem, a Final Fantasy végigjátszásnak az 5. része. Rájöttél, hogy... Azt hittem, hogy... mindegy. Na, akkor 300 évvel a videó. Hogy elvileg megszerzzük azt a hülye... Halkíts le a hangfalat, mert Dömböl. 300 évvel vagyunk a magyar gyerekeken. Túl. Viszont magyar gyerek. A magyar gyerekeken túl. Ubuntu Linux. Háromszög alakú magyar gyerekek. Közepes méretű kis arcok. De... Képzeljétek már, közepes méretű kis arcok. Hogy lesz valami közepes méretű, meg kicsi is? Hát egyértelmű, hogy a kis arc nem a méretére utal, hanem hogy ilyen gyerek. Gyerek, ember, banán. Minden reuniót vissza egy kés. Itt úgy látszik, hogy... Kokun pont fölöttünk van. Várjál, nem tudom. Látod, mi jó volt? Mi? Hogy Ki már volt írva? part 2-nél vagyunk. Szóval pont jó haladtunk. Nem, szerintem ez alapból írja magától random, nem? Nem, ez akkor is írta volna, hogyha itt kezdtük volna. Csak akkor hol a part 1? Vicces. Majd egyel följebb megyünk, akkor mi lett volna? Az lett volna part 3? Nem hiszem, szerintem ez így megoldja magának. Igen, ez a kedvenceim. A paradicskák. Nem jó, az jó. A Pokémonok úgy. Apokapaplix is. El akarok pusztítani a planétát? Nem tudom. De a föld nem itt fog véget érni. Hát a paradicsomok szerintem. Ez a paradicsom lázadás. Az soha nem történt meg a... Mi? Hát, hogy ezek elpusztították a világot, mert akkor nem lett volna. Kicsi kis meg úgy petyű. Ez szerelgajó. Mi? Ő mit flash-el most? The cocoon does fall. Ja, most van leesésnek a folyamatának a lassúsága? Sarah! Az ki? A Snow volt? Elég mutátó volt. Az epike nézett ki akkor. 300 éve később hol a picsába lenne itt? Lehet időutazik ő is. De ő nem tud, hogy kell. Ugyan erre lenne Sarah-nak, mint Jeulnak? Sarah-nak, mint Jeulnak? És mi van, ha Jul izé? Paszgázer. Mi? Mi van, ha Jul? Ja, múltba látott vissza. Igen? Múlt bámuló volt az achievement neve. Múlt bámuló. A Stargazer. Why did she react the way she did? Miért volt ilyen Miért reagált reakciója? így? Behetünk is. Grézi villámtemető. Jó. Igen, azt láttam a képen. That is one gigantic monster. A Snow gyerek. Aha. A De- Snow-nak a gyereke. Ez hogy gyereke. Kidugott. Ez lehet megőrült, az időutazott közben. Ez hogy csinálta? Ez ügyes? Ezt nem, tényleg te vagy az? Hófehérke. Hittél, mi? Ott Vanilla lenne most. Most álmodok? Ura, álmodom? Tök mindegy, mert el kell húzni innen. És el kellene. Hallgass meg, nézd. Paradicska. Az lerobbant. Most ez a zene, ugye? Let's death! Adok egy kezet. Segítek. Húzzatok el innen, majd én feltartóztatom. De szórakozol velem? Miközben néz az a csaj. Nem hidd. Jó, akkor együtt csináljuk, húsoltok. Harc. Küzdelem, óriási paradicsomok. Végre 3 vagyunk, nem 2. Igen, nem, ő különálló. Vicces. Különálló fajt képeznek? Aha. Szóval te vagy Szefi Zoel, a 2 paradicsom. Realize. Havanize. Havanize. Nem tudom, hogy keverték ezt a techno alapot egy üzével.
That will be a fucking memória kártya. Ezek privatizációt folytatnak. Nagy híle jöjjön fel, Szera. Inkább gyorsítok rajta. Az mi a penész? Pont ő is az, pont jó. Hiszják úgy? Meg volt már? Nem. De egyszer meg volt. Híleli magát? Self-distraction, paranoia. Mi történik? Revive tüze. Nincs olyan támadás, ami levinni az igazi életemet. Az igazi életemet. Így legalább érted, miről beszélek. Most nem értetted, most már értem így. Tényleg hírődik ez a szállalom. Szera, hol a szara? Van olyan két Revenger plusz kommandó? Nincs. Vagy mi az? Mindig akkor marad ez. Most mi váltottad át? Az úgy jobb volt, hogy a két kommandóssal. De... Ja, jól értem, lement a Stager. Wagner Love. Beküld a csimpit? Jó. Szefizoel. Nem kap Koel. Abba boton, de nem kap koton. Hölgyé hülye, hát nyugodj már, bízzál bennem, gyere. Ki a Sentinel? Az őrszem. Az igen. Nem rossz, mi? Szerintem az életem most nem. Ja, kaptunk pajzsot, jó volt. Epic. Jók, hogy ezek így megszakítják. Az mennyivel jobb lett már. Majd valahogy a harcokon nem olyan jók, hogy már ketten vagytok csak konkrétan. Mit? Konkrétan csak ketten vagytok már. De legalább van plusz társam. Ami a Kell vele foglalkozni. Tudom. És van mérgez a buzi? Buzerátor szopók. Ja. Megkaptak a mérget. Döglődés lesz ebből, haver. Mert self-destrukció. Kapjuk a mediket, ne szaladjál. Nem szarol. Te szarsz. Ravanyíze. Múltkor szájba szart. Találkoztunk Poppa, Snowball, utána lehet Shazia. Ja, mekkora lesz. Mert vele is fogunk találkozni. Honnan tudom? Hát miért, ha eddig találkozunk mindenkivel... Főleg, hogy azt mondták, hogy eltűntek. Ki? Ők, szóval misztikus dolog, ugye, szóval biztos beleveszik a történetbe. Alig várom, se ez OP-zon. Miért velünk Hope amúgy? Ott van az értelme. Van. Commander. Commander Conquer. Az szintű, az mi? Ez reket támad a izém, ha vagy izém. A répa? Mindjárt. Rise up! Let's go! Jó, ma nem lehet játszani. Breach. Mosogatót rám jön az. Fehérítő, ez mondjuk. Semmit nem használkozni. Nem isztok meg. Kondro, ez is jó volt, hm? Havanyíze. Ez miért nagyobb? Ja. Banzai! Az hogy epic volt. Mi? Hogy ez így lecsapott, mint a ketchupot. Még paradicsom, szóval a ketchuphoz van köze. Meddig kezdem már magát? Jó. Revan. Wow! Tudod mivel volt? Tudom. Mivel? Izébe. Giant Citizen Capital. Down, Gyerünk, down, nyomj azt down, fölfelé. down. Szerintem Snowballra váltam ide minden. Hogy? Ó, pizza. Jó lesz Küldi a mérget! Come on, get out! A hílési mechanizmus egy kicsit szarabb lett már, mint hogy néha látom, hogy neked kevés az életed, de elkezdi magát hílni rögtön. Toffű. Attól függ, mekkora foga. Neki nagy. Minden, vigyük még egy kicsit följebb. Nincs King túrója, mindenki ugye lejár. Még egy 500-as. 500-as! Oké. Felesleges mindjárt lejár, csapdos ma szólni. Havanyíze. Legalább kaptam, izé. Tizölt meg túró 11. Meg fog dögleni valószínűleg. 69-25.
Ki fog megdőlni valószínűleg te? Ő. Ez egy ellenséges mob. Nem volt nagyon izé. Örülj, mit akarsz paradicsomtól? Vagy paradicsomot se győzni, akkor mit várnál? Paprika amúgy, nem? Paradicsom! Tök mindegy amúgy, paradicsom Egyik viccesebb. sem amúgy. Paradicska. Igazából egyik sem. Paradicska! Szedj egy cookie-t. Szedj a picit! Ugye nem fogsz. De megdögötök, azt megint főnixezni kell, látod? Hülye ember. Nem vettünk főnixet amúgy. Hát ez az, azért mondom, nem kell megdögölni. Váltsaink a vissza hírre. Hír fel! Most nyom be. Ja. Stager. Havanyíze. De lehet nem lesz elég időt, Szefi. Na van elég idő. Szelfizel. De nem lehet olyan gyorsan. Dehogy nem, csak ügyesnek kell lenned. Persze. Lenne, FF10-ből. Nem gurított, azért úgy haragudtak rá. Videóban nem mondtam még ilyet. Nem gurított. Lenne. Na most csapdos. Zúz szájban. Elkezdett olyanok a csapdos, értem. Látod? Változik a haja. Kinek változik? Mindenki, aki kicsit. Kezd pánik vagy, maradjunk annyiban. Pálinkát iszik? Igen. Sálinger. Ne kezdje már hillani magát. Ezt rendesen látom, így van az élete. Én is láttam. Volt. Szia! Hello! Most vanok? Skins. Megint? FF két kopi. Ez már másodjára csinál. Lenne. De buktenc vagy. Most elbasztad. Kört kell nyomogatni. Lehet akkor nem lőtt volna szera rá? Yeah, bitch! Magnets! Oh! Ez mi a szájbaesés? 300. De miért nem kaptunk Gillionát? Protect kristály. Ezek is paradicskák. Ha megint megnő. De viszont még van rajta a farc. Úgy mondtam, hogy húzzunk el innen, szóval húzzunk a picsára. Más ruhája olyan fekete végre, nem hófehér köpjenyó. Én zéje van neki, az Angetsus. Most nem Snow-nak kéne hívni akkor. Hanem Black Metal. Nem, az nem jött össze. A korom. Listen, hotheads who can't back down don't last long on this planet. Hát ilyen forrófőjek, akik nem tudnak visszavonulni, azok nem élnek sokáig az a bolygón. You're not De listening megért, to me. hogy Humans kipróbál. aren't strong. Az They emberek nem die erősek, easy. könnyen meghalnak. Some of us are tougher De than. néhányan keményebbek vagyunk, mint a többiek. Anyway, thanks for the help. Egyébként kösz a segítséget, hogy a picsába hívnak? Name? Nő, mert hajtasz. Ő Szefi Zoel, ő pedig itt hófehérke. Ő a férjem, csezd meg. It's on hold for. Látod, szóval ne hajtsál rá, mondom. Hé, hogy beszélsz vele? Azt You know, mondtam? somehow Nem. I didn't expect you to be such a hothead. Nem szóltam, hogy ilyen forrófő srácról vagy szó. Look who you are. Minden hallottuk a nagyszerű srácról, akik Sorry, who's izé. the hothead? What were you Itt a thinking forró bringing fejű, Sarah out? figyelj, hallod, ezt lát ide hozod a semmi közepére, te köcsög. Guess what, Lightning? I found Snow again. Tudod mit, Lightning? He hasn't Megtaláltam changed ezért. a bit. Still as Itt reckless semmit as nem ever, változott, még still mindig olyan doing his faszkalat, own mint volt thing. eddig, de szeretem. To think Kb. I ezt spent mondta, all csak that amúgy nem time így. worrying about him. Stupid me. Guess I'll never learn. And that's how we got here. És így jutottunk idáig. És ez így történt. Most te jössz, mi van veled, Why did hülye you up ember? and leave Sarah? Miért hagytad What are ott you a doing csaj? fighting here in the És future? jöttél harcolni jövőbe csak úgy viccből. Vissza akartam szeretni a nővérét. Tudod igazából, mit tudok? Na, tényleg akarod tudni? Azért kérdeztem, nem hülye állat. Lightning appeared in my dreams too. Lightningról álmodtam én is. Elhiszed You ezt? saw lightning? Láttad She told me I had to villámcsapást? protect Cocoon, so I started jumping through time, checking things out. Szóval elkezdett időutazni, ő is azt akkor ez van. Mondtam én. Egyszer You mean izé, Flan we just fought? Uh-huh. De mi According a... to the stories I heard back in my own time, Cocoon was brought down by war. Well, there's more than just one cause. Did you see what it was doing, that Flan? olyan? It's melting the crystal of the pillar. Bit by Bit, bit. bit. But Vanille and Fang, they're inside it. Yeah.
So Cocoon starts to get unstable. Instabil már Tremors and begin to panic. Next thing you know, everyone's fighting each other. It's consistent with what I know, sort of. I can't believe Részben Lightning appeared in is your így dreams ismeri a as well. sztorit. She told you to protect Cocoon's pillar. So she must want you to save Vanille and Fang. Like I said, Ja, meg akartam sometimes menteni you gotta Vanillt meg make a Fanget, stand. ugye? I don't have a choice. My mission is to stop that thing for good. Mi van? Ja, a Snow azért van itt, hogy izé... Mindig él kör. Te még mindig élsz? You saw Nem, Lightning te in your Lightning. dream too. That means it must be true. She is alive. Ez biztos. Yep. You were right all along, sir. Egész végig She igazakot was volt. right there in my dream. We talked and everything. Beszélgettünk Elmondott minden. Once I've made sure Vanille and Fang are safe, we can look for light together. Megkeresünk Let együtt. us help you fight the Segíts monster. nekünk legyőzni ezt a I won't buzerától. abandon Vanille and Fang. If that's what Lightning wants, we've got no choice. Ezt akkor Lightning nincs más választás. None of this makes sense. Szóval álmában, ha beszélt vele és mondta, hogy győzni kell ezt a paradicsom lényt? Mert ezt csinál valami szart így a jövőbe, hogyha nem állítják meg korábban, vagy mit nem? Erről volt szó, úgy Could it vettem be ki. a paradox? Lehet egy paradoxed is? If it is, we'll need to do some traveling to fix it. Which means Hogyha you az, gotta akkor find an utazgatik egy artifact kicsit, first. hogy javítsuk, Helyre de az hozzá. kell egy artifacts. Lightning, did you meet Snow in his dreams? Tényleg találkoztál izével az Is there a álmaidban? reason why you can Az oka only annak, hogy talk to us when beszéltél we hozzám, és sleep? mikor döglöttem? Amikor Snow aludtam. hasn't changed one bit, Akkor fordíts. even though Az most it's been mindegy. years since I last saw him. He's still as hot-headed as the day we said goodbye. It makes me so mad. But it's a relief, too. I've been caught up in the fate of the world for so long. It feels good to worry about the simple stuff. Being with Snow helped me forget about what the future might hold. Mit ugrál? Mit ugrálsz? És hova ment? Az ki? Megint? Győzd, egy óriási csigál. Azt mondta. Hát az nagy szarka. Várjál, adjon már Húzd neki. beléd, basz a villany. Nem, már félek tőle. Ezek kis semmi gyerekek. Most inkább te csapd meg őket, mint ők téged. De végig volt. Végig Eztó, megint itt van, epic. Veled van? Velem van, nem? Ja, de jó, de olyan hiszek, hogy nem miért medvertek? Rendesen. Ez ilyen. Ányás. Hogyha már wingázok amúgy? Te? Ha? Fejlesztetted esetleg? Hát nem, kommandó volt. Ezért kell csak izékre adni, aztán rögtön lesznek egy erősebb támadások, aztán lehet, hogy más is osztani. Jó, az, jó van, de ez pont azért van, mert ugye izé... Hát az elejétől fogva velük vagyunk. Kubázásnak kell. Miért, hogy nem csak veletek, akkor is lenne. Hogyha mindenki egyforma mennyiségű krisztályokat kap, akkor ugyanúgy lenne mindenkinek ugyanannyi kakája. Jó van, de hát láttad, hogy az előzőnél mégis a ruing az mikor volt meg. Jó, de itt már izé alapból több X szart kell megint, na, tudtam én. Kuba, Zoli, jönnek itt a kicsimak. Nem kell a hír szerintem itt már. Eat this! Viszont ha meghal az egyik, a harmadik, akkor az mindig meghalva marad. Össze mindig meghalva marad. És jól néz ki amúgy. Szeretni való. De meghal Sarah. Látom. Mégis kell a hír a gyerek, ezek a pill szar paradicsomoknak? Figyeld, hogy meghalni őtet. Ja. Na mindegy, most már megelőttek. Gőte szopó mestermágus. De ki a térképet ez a helyhez? Ja tényleg. Mi? Hol van akkor? Mi? Snow. Ő fogja adni. Piszkos 12. 13-an vannak. Ott volt, minden mentél oda hozzá. Hol volt? Mögötted. Kajak? Igen. Kajak, kenu. Hol? Egyenesen menj ma arra. Ott van a másik oldal. Ja, kurva anyának. Most miért nem jött? Most miért jön?
This is Hallod, öreg? Öreg! Nem nagyok a hely. Menj egyesen tovább, hogy felfedezd azt is. Mortary Combat. Aztán fel van fedezve. Takarodj. Jön kanyarodj. Mi van? Lehetett kanyarodni, mondjuk minden. There are so many little Olyan sok kis little flatyak Where are van. they all going to? Hol mennek azok? follow him straight to the artifact. Az artifacthoz valószínűleg. It could happen. It Lehetséges. may be drawn by the space-time disturbance. Let's Let's find out. find. Ez ilyen képződmény, ugye, ami természetellenes, szóval lehet vonzza az ilyen hülye paradicsomokat. Paradicsika. Hát hátba támadni? Ja! Így kellene menni. Come on, where you are? Le kell győzni ez a paradicsom, Nem kell. inkább elfutsz. Basz meg! Ez is ilyen fémcsika, csak ez már másfajta, ez nem táncol legalább. Ezek azok a halak, Ezek a a halrattyúk. halrajak. Mi ez majdnem 100%? Most 300 magyarul? Oneness. One baby, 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 oh baby, baby, oh, story, story, story never told. One baby, baby, oh baby, baby, oh. Mi hoztad rá? Most A miért? frász. Viszont most méne. Hát most miért ne? Ha máskor zavar minden. Te hülyét! Bazd meg. Mit csinálsz, fájja? Jó volt? Hillelj ma magát az a szardarab. Inkább megdöglök. Az mi az a halál amúgy? Ha gyilkolnak titeket, Látom. gangsta Döglét Zoltán. Ekkorát sem ez a tarha? Mi van? Láttad? Én potiztam, engem 200 hílet, Snowbot meg ilyen ez 13 ezer, nem tudom mennyi volt az. Meg fogsz dögölni. Jó, Snow most... megöli őket. Na. What? Szerintem én neki maximum... melyiket kaptam meg? Maxtarium pont. Keratosaur. Az melyik? Ez a kis szal. Mutasd, nézd meg az milyen erőteljes gyerek. Szereti a pacákat. Hol van Monsters? Monsters, a harmadik felül, nem látod a gyereket? Keratosaur. Ennek ez a kizi. Ez egy gizi arc, mi? A Ravangának ez jó lesz. Nem? Vidd innen! Nem szinergisztes, az a vicces. Nem? Mi? Nem az! De ez jó lenne. Hallod? Hát kell Mit egy csinál ilyen. ez? Miért mozog így? Ezt nem muszáj lenne benyomni. Nem kell. Mi inkább ne legyen szinergista. Inkább halljunk meg 5000-szer. Yeah. Tedd már be De azért akkor a... te fogsz meghalni. Nem. Nem. Macerás. Fejlesszük. Melyiket fejlesszük? Kommandos már fel van, akkor még ezért. Ezért a medikest akkor toljad neki a szájába paprika Jancsi. De itt max a levele, nem? Nem. Alig van valamit. Megközt a kuraszát már. Így már jó. Így már jó. Revangert is kicsit. De nincs semmiből. Neki más kell? Nem, 2. Mi? Kettő Kettő kell, mana látod? volt. Pikman. Nem bízsz fel már semmit. Hoppélet nézd már. De van kaptam dolgokat, amik lehet fejleszteni, csak más, nem? Vagy nem tudom. Buzeták. Kicsit a Revangert vigyük fel neki. De így nem lesz meg izéje. Milyen? Accessory. Milyen Nem, arra accessory? gyűjtöttünk? Azt hiszem, hogy meg level 50, hogy mennyi? Majd meg lesz. Na. Synergist neki akkor. Curkorkodjoló. Még hülyeség mindig. Valamilyen szinten. Hát megértem, mindegy. 52, 53, 54. Na neki akkor... Revengert neki. A Revenger. Ennyi? Na, Ja. örülj neki. Részekes. A részekes korát a seggfej. ATB. Igen. Ma nyomtál hírt, nem? Nem. Go get ingare. Nincs elég cácád. Szigoly, Kurosaki-kun. Hey Sarah, how you doing, bro?
Alright, ez jó. Hey, Mug, what's got your Why, Janika? Why, bro? Ott volt valami ember mögötted, nem arra. Guess he's telling us we can use it to get Mit csinálsz? Hol a mugló? If we get stuck, just look for a Ja, arra itt van. Ja, itt van? Mi? Itt kubázik? Az mi a szar? Ez a doktor orra. Ja, értem. Itt tudtunk körbe menni. Hey, no. Nagyon nem megy ma harcolni vele. 18. Younger than me. Hey, jó, hány éves vagy? 18? Fiatalabb, mint én. Mi? Ez a hang. Itt hol Popeye! volt ez? Itt még van 2 hely, 3 Várj, hely. vissza kell menni. Nézd meg még az egész helyet, erre először. Úgyis vissza kell menni majd. Oh, we never told. És nézd már erre szét, ma itt vagy. És miért ne? Minél később küzdesz meg, onnantól Krisztid lesz megint, aztán annál könnyebb lesz elvileg valamilyen szinten. Nem így van, de így van. Látod, találtál egy gombát. Mi kell hányni, mi kell ugri? Mit te nem izész? Hát én nem csak egy ilyet, mikor ugrok. Ez mi a faszom? Mi baj van ennek a srácnak? Szefizol vele meg ő. Legalább a csaj. Azon érthető dolog vagy. End of the road. Itt az út vége. Nem ám, megint izé, Antti. Az Andy Drugónak a feje. Maybe we can take that. És a mancsban 8000 ujja van. Hé, furba, gyere ide, szőrpamacs. Ne zavarnál. Hé, nagy faszi, mi a helyzet van veled? Dögölném már ilyen. Áno. I don't think it hurts. Nem hiszem, hogy hallott No téged. answer. Nincs Guess I'll válasz. take that as a Azt hiszem, ez egy yes. igent jelent. Legyen egybe. Let's find out. Na nézzük meg. Bouncy. Kényelmes dolog. Dühös? Nem hiszem. Szerintem tetszik neki. Hey, just had an itch that needed scratching. Come Csak kell neki kis vakarás, gyertek. Milyen óriásszörnyek vannak ma itt. Hát 300 év a jövőben, amikor kifejlődött a fél civilizáció orra. Szeret utazni rajta? Én is akarok egy ilyen állatot haza. Ezzel jönnék mindig el. Mit szólnál hozzá, így beállnék az ablak, és beállnék az ablakon simán, mert felállok ezen a szar hátára. Can you check that out? Over there. Nézd, de azt ott egy csomó gambázi. Okay, I'll throw you closer. Good idea. Igen, most az első dobás. Search radius. Ja, igen. Elvileg. Mencs meg! Szegény, minden anyos volt már. Meg Serapit, mencs meg ettől hírte! Na most kapod meg, na látod. Én megmondtam, ide kell jönnünk, mert itt lesz minden a játékban. Mi kell indulítóan beszélni? Játékban. Tutoljál mutika. L1-en megfogod a kis pucurust. És mi van? L1-jel. Igen. Mi? Az pont az ó. Szegény. Szegény kubázolós. Azt akkor most milyen faszom van? Ja, fölveszi magától? Dick Mahe. Van még 2. Kapsz egy libraszkópot, tényleg nagyon hasznos dolgok ezek. Ez szegény elbassza a picsa. Viszont nagyon intelligensnek kell lenni ahhoz, hogy észre is vegye, érzékelje, megcsinálja. Meg hogy Mana csikázom. chips. Na az jó lesz tölteni. Hey, nice going, little guy. Hát sí. És szíved dobálni jött amúgy. Az nagy izé meg kivárja, érted? Egy spanok lettetek valami. Silver Bangle, na. Hey, nice going, little guy. Mondom, kivárja, szóval megy tovább, mehetünk. Hallom, végeztetek. És így történt, hogy a mogult eldobták. Halljátok, fiaim, nagy harcosokkal találkoztam annak a évnek a vége felé. Attack. Think of something. És én így... És ők így mesélt az egész sztoriát az FF-nek, és az FF13-nak. Nekem elmesélt ez a 3 férfi, az egyik nő volt elvileg, nem tudom mi a különbség. Meg volt egy ilyen kis gumi. Vajon mit élek át itt? Az az én erdő. És próbáld eladhat már olyan szart, ami nem kell. I can't
understand that you can think about plan. They're slimy and Ki sem állhat, ki nem állhat a paradicsomokat, mert csúszósak, sikamlósak, meg undorító férgek. Hi. How you doing, bro? Ezeket adhat accessorikból, mert a legtöbb nem kell ugye. Várjál, az mi? Az mi volt? Curse-re 60% ilyen szarokat nem használni. Azt is add el a page-be. Következőt is add, mind a hármat adhatod. És a legalsót nem. Azt add el, meg az alatt lévőt is add el a faszba. Nincs ezekre szükségünk, haver. Melyiket? Rune brangaratja. Magic-et ad, te hülye. Nem, Ja, ellenállást. Mi szólsz hozzám, csúnyán? Ezek kellenek elvileg, nem? Ezek kellenek. És jobban kell, mint az Komponensek azok mire kellenek? Fegyvert is lehet fejleszteni majd, vagy mi? Te, én vettem 2 fegyvert, azt beraktam már? Igen, már És ezt mikor? miért nem lehet eladni? Eladtam már? Nem érnek semmit az alapfegyverek. De még nem is kaptam még egyszer se fegyvert, de mindegy. Hogy alapból meg volt fegyver, azt már nem lehet eladni, mert nem ér semmit, ugye? Ne vegyél, most lesz egy fegyvere Vanilla-nak valahol itt. Mi van? Itt valahol lesz egy fegyvere Vanilla-nak, ott volt leírásban. Vagy videóban. Mindegy, vegyed akkor, nekem tök mindegy. Mindegy, akkor neki nem veszem meg. De vegyél, vedd De meg várj, akkor. itt van valaki. Vedd meg akkor, mert lehet, hogy akkor nem lesz. Mit tudom én? Ez itt van valaki. Azt hittem, hogy még valaki. Nem, mi volt ez? Ezek a régi cuccaik? Nem tudom, azok hogy hányadékok. Mik vannak itt? Vehetni még izét, búj. Monster magálát. Nem, igen, azt is kéne, bazd meg, vesz ebből 2-t, érted? Hát de nem sokára megtanulja a Vanilla izét felélesztést. Feliasztót. Hát jó, de hogyha... lehet Oh, tudod. thank you, thank you, thank you. Mi van? Thank you, thank you, thank you. Zsé. Hát számolja, mit érdekel? Olyan rossz, hogy nem normális értéket ad ki majd. Ez ilyen Power Rangers. Gumibogyók gandolnak kör. Ez ilyen Power. Neki a Magic-et több, szóval neki kell a izének lenni mindig. Medikesnek, szóval pont jó. És mit csinálsz? Izé, a monstereket nézd már be. Amíg 3-at használunk, a zverget nézd meg, annak se lehet adni mást? Ki lehet már? Nem, Ez mi? El lehet nevezni. Fütyi szájú legyen. Karina. Foly. Nem lehet neki nevet adni? Hogy De konkrét hogy Reida. Régen mindig ebben ez volt amúgy a régiben. Infúziót adj neki. Lehet, hogy zénél fúzionálni velük? Anyád. De nem lehet bármit bármivel. De ezt mondjuk lehetett. Nem. Oké, Ravanger-re, nem? Hát próbálj Attack ATB change, meg ezeket kapja. Jó, adjad akkor nekem. Na. De ne ez legyen már ez a kis gömbös szar. Mi van? Ne ez a gömbös legyenek legyen. Mely? Hát a próbából akartam most. Jó, de ne pont ez ne legyen már meg, ez annyira idegesítő. Hát ezt fog FV fúziójáljuk. FV. Jó, mindegy, csinálj. Confused and... Yes. A passive ability-et átveszi? Nem tudom. A fire-t. Wow. Csak hogy értelmesebb lehetett volna belőle. Akkor vele? Nem, mi kommandóval akarod? De el is tűnt most az? Most mindenki eltűnt innen, nem? Hogy Velük lehet csak, vagy nem? Akkor vele? Szabotőről. Parkman? Előbb volt valami ki. De úgy, hogy valami mást alakítsa át. Nem? Majd ne olyat, ami velünk van, hanem Ami olyat, értelmesebb karakter legyen már ehelyett majd. Na most mi? Nem tetszik? Egy kis nyomorult. De nincs Ravangerünk, ami olyan jó lenne, érted? Ez fogyatékos? Tényleg nincs. Ez nem. Ez sem. Ez sem. Ez megint fogyatékos. Ez inkább, ez jobban néz ki legalább. Már szabotőrünk is. Fúj. Akkor ez legyen? Hát inkább nem.
Hát nekem, de jó ez is, ez sem volt Nekem gondom. mindegy. Marad így. Fúj. A nyádat meneküljünk adni. Szerinted adnak vírusokat az emberek, hogyha monstereket adunk helyett? Igen. Vacsora csata, párna Looks csata. like the Flan are all headed in that direction. Ne ugorj fel, menj tovább. Mi lesz akkor? Hát még tovább miért mentél volna az úton? Most jobb lett megyünk volna. tovább. De erre kell, nem lehetett volna tovább is menni. Nem mindegy, hogy végighalsz, vagy halsz végig. Nem megy, nem felejtsd fel a területet. Hát akkor már úgyis vissza ide jönni. Hát ez az, hogy miért lehetett most végig menni. Most inkább visszajössz mindenhonnan? Zephyring. Zephyr, Lele. Lagadoro. Abba az meg Hogy ezért nem jelentek akartam. itt? Inkább. Ezért nem akartam, az ő után hirtelen mégis. Ezek a gabonát szopnak. Küzdősport szellemek. Piszket a lába meg. Piskatál? Meghal Karina. Köszönöm Karina. Ja, most adtuk neki azt a nevet. Értem. Meg fog dögleni. Az igen, Snow elég erős. Hát mi a OP néger? Az OP négertől tanult mindent. De mi nem váltott a hírre? Jobban jártál volna. Volt. Most emiatt nem lett izé. Mi? Gabonak. Hot? Az igen. De nem is lehet amúgy erre menni. Hát Így onnan lehet jöttél. csak. Nincs shoot, érted? Van. Nem volt ott. Ott egy gomb, nem is itt voltál akkor. De itt voltam, csak nem vettük azt észre. Az igen. Oda kell dobni a cingár gyereket. Látom. Ez mi volt, bazzeg konkrétan? Mi van? Ez mi volt ez a sí? Ez mi a riasszó van? False Buster. Igen? Hát nem olyan volt. Ez a nyárban. De megijedtem. Meg fog halni. Milyen dolog. Kint hagytunk véletlen egy hiszent. Uborkát. Kiraktuk bocit a szoba, vagy mi az? Nem csak oda. Mi? Kiraktuk bocit a előtérbe, ott hagytuk a izét is mellé a... Mi az? Boci. Uborkát. És azt mondjuk, hogy kiraktuk, azt ott hagytuk, ezt bejöttünk játszani. Igen, amúgy az így történt. És ez így történt. Feláll Dudu van? Ferádudó. Feláll a Dudu? Itt a zerge. Zerge-fürge. A játék nem tolerálja, hogyha győzöl. Pont, hogy igen. Megkaptuk őt is. A Western jobb. Destiny. Szóval. Mi watching itt? Dobd a kis sütiszokót. Vágd már hozzá a falhoz. De célozd már te lást. És mi van? Megvan? Milyen szadista módszer, azért dobáljuk a gyereket. A gyereket. Kapd a Vitality chipseket. chip. Ezeket el kell adni, hogy nem kell. Mi, ezeket fel lehet használni? De valamit nem lehet. Fel lehet, még. Mindent? Tényleg van, aki eladható komponens. Látod, hogy nem lehet menni? Amúgy is Jó, ez van. fel volt pont Én azt mondom, fedez. hogy egyenes utca. A Yeah. Baros utca. Most ha nem mentünk volna vissza miattam, akkor így nem találtam meg soha gombot. Vegyük ezt annak, hogy jó. Ennyit erről. Meg ott volt egy másik út mögöttem. Tudom. Van az, hogy hátra tudok, vissza kell menni mindenféleképpen. Ti is úgy kell De nem menni. kell, lehet minden utat bejárni még egyszer. Amilyen utat bejársz, azt az utat én nem járom be. Nem arra gondoltam, másik. Oda megyek. Nem arra. Bazd meg. Süti magok. Most már ezt is kell ennyi erővel. Tudom, de utána vissza mindegy. Nem összekedj már velem állandóan. De.
De. Look at these guys. Jó. De ő mondja, hogy meg ilyen nézed, most azt csinálom érted, amit mondod. Rosszul csinál. Miért rosszul? Hogy kell? Rossz útra tértél? Olyan úton jársz, ahol már mindig követlek. Nem jó neked. Pont turhán jársz. Jó, de úgysem megyek, minek menjek vele. It's been such a long time. Ez a hányás zene. Gomba, So this megeszem. is where they were all trying to get to. Így próbáltak eljutni az vágót. Fuss was about. Let's break up the party and get our artifact. Megint dobnék a hülye buzit. Ja, csak még ír. Bazd meg! Ez hogy sikerült? Paradicska. Hát nem lett... Nem, hát pont nyomtam a magnót és így ment tovább a kép. Alright, it shall be done, ez jó és. Vagy rosszabb. Mi a lósz felpályázva, bazd meg! Nézd, mit csinált a sütés bogarakkal, jaj, de jó! Ez epic? Hurka szopó? Igen, hurkaszopó. És látod, látszik, hogy most ő kommandó. Tudtam, hogy az. Miért? De miért ne? Stadgerini. Kapunk izét? Kapucni. Kaptunk kacsikmentett lányok. Lányok nézik csak. Igen. Igen? Nem. A fiúk nézik ezt, azok melegek biztosan. Értem. Hát mi? De miért pont mi játszunk vele? Csak lányok játszanak ezzel, meg meleg fiúk, nem? Igen. Érted? Hello mate. Ki akarom már próbálni. Ja így kell, jó van. Ne turházzál már! Nem túlházok. Mi volt a szívecskét, láttad? szívecske? Ja, hogy izé, lehet, Egyszer mondtuk, hogy... lehet, hogy így jobban Hát szerelmes. őket így csábítani. Aha. Lol. Ja, a szívecske van, akkor megszereztük. Mini flán, kataflán. De ez ugyanaz a paprika volt, nem? Ez kicsi paprika volt. Thank you, Mark. Itt volt náluk. He's a weird little critter. Furcsa kis tudsz vagy Right te. out of Nautilus. Isn't it, fella? Szóval élvezi. Yeah, that's what I was thinking. He's like a theme park mascot. Értem. Theme park? Mi ez a theme park? Well, it's a place where people go to just Ahogy go on az rides izé, and have fun. hogy hívják? Szórakozó szar, hogy tudom, hogy I guess mondják. you only have them when times are peaceful and prosperous, not like where you're from. Hey, where do you come from anyway? 1567-ből. A place that doesn't have much in the way of fun or Nem túl sok civilization. mód van a That's szórakozás, meg where we're from. civilizációs dolgokról, onnan jövök. Kind of reminds me of Vanille and Fang. Yeah. És te emlékeztek engem nagyon fengre? Ja, ők múltból jöttek ugye lényegében. Really? Ja. How so? They were born on Grand Pulse, Most just like you. elmondja. Back then on Cocoon, that was really unusual. Ők is Grand Prix-on születtek? We have things in common. I'll make sure to introduce them to you Én a Cocoonba születtem. one of these days. Dobjátok meg fel ezt a szartot. Ló, visszakaptuk. Oda basztak a falhoz, jó? Mondtad mikor jó? Mi? Csak látom. Csak rá áramoltatsz? Olá, fucking umbrella. Ezt így ilyen 3 gameplay után így kell. A rég OP négeresztünk, meg Sasuke-ztünk, meg ilyesmi. Magul? Ebben a játékban ki fogja szolgáltatni a Naruto alapot? Mi? Ebben a játékban ki fogja szolgáltatni a Naruto alapot? Senki! Majd vala. Uchi a madara. Ő fogja. Uchi a madara tolláról. Emberek barátjáról, Uchi a madaráról. Szia! Nem, Uchi a madaráról, ember barátjáról ismerik meg. Fasz a tárkáó. Hát az egész a taljad, az én, az Ez így átalakult be a zene alatt. Ne arra, vissza, hallod? Menjetek innen! Visszafele, fuss arra, vissza. Hallod, ezek nem fognak megenni! De ott a másik út. Gabonasz, igen, ugor, haver! Hallod, öreg? Ezt elkezd rángatózni. Flambéro. Simán, egy Ruinga. Itt széleti a szombrérót, szarakodó. Alright, Sziasztok, én egy új videós vagyok. Ja, nincs egy dolon nyunk. Ezért kell valahogy megoldani. Mi nincsen? Hol hiányzik a löszélet? Milyen lesz ilyen? Hiányzik a löszélet. Honnan tudod, hogy Hallod, rosszul vagyok.
Kapunk Lát. egy szívecskét. Ha megölsz még egy ilyen buzerátor cokót, azt nagyot kapod meg. Az nem azt jelenti a szívecske. Lehet nem. Ez az a szerelmesek Nem belőle. lehet, hogy tőle kapnál? A boldogok. És hogy tud fire-özni az a bunkó gyerek. Nem vicces a játék így. Azóta mióta az eredeti gameplayezem ezt a játékot, azóta nem olyan vicces. Mi van? De kivel másra gameplayeztem amúgy, igen. Mi vicces? Mondom, amióta veled gameplayezem ezt a játékot, azóta nem olyan vicces. Átadtam neked a férgeket. Baljom. Jönnek a majmok a vesélyük után, de pont nem olyan. tudok erre menni, gyerek. De miért tudtad kutózni? Nem tudsz repülni valami? Nem. Az igen. Szerintem megváltozik. Én nem fogok Ne figyelni. hagyjatok engem békén. A vágó. Majd van. Akkor mehetünk is. Majmok. Itt nem is volt misszió. Mapot nyomatná azért, mik vannak még barátocskám. Kandó Kálmán utca, Ondó Bárnyák. Csak oda nem tudunk menni. Még fent ott Meg is oda volt egy se. utca, de ott tudunk menni szerintem. Most vissza kell menni, várj. Nekem te ne hazudozzál. És mi van két út? Két. Még visz... Head of the Gate. Ugye? Meg Defeat to Giant Flan. Dream of the morrow is Ezt born meg of kell ölni, promises. hallod? Azt a nagy Biztosan. szart. Hát igen, nagy paradicskát meg kell venni, igen. Bár itt volt egy izé, egy csokóba, inkább menjünk már azzal végig. Nem Mert- álljatok engem! Kapod a HP-t, meg az egy krisztálit. Kell a HP engem. A krisztári kéne azért. Mit szeretnél? Enni nagy kukákat. Mit csinálna, hogyha így hirtelen a szörnyek elkezdenek adni neked vírusokat? A vérsek vagy... A szörnyek békélnek minket, ha adunk nekik cserébe vírusokat? Ez nem megölt régen amúgy. Mi? Ez nagyon megöltél régen amúgy. Mert? Ez mi? Honnan jön? Mi? Mondtam már honnan jött, Szörnyecske 2. Kettő? Igen, mert úgy akarja az, amikor már ott volt az egyik izé, szörny, ugye? Tudtam, nem tudom én. Már ott volt az egyik szörnyecske cucc, és ugye bevette azt a gyógyszert, és mit tudom én, amit ő okos lett, tud beszélni meg minden. Emlékszel arra? Na, Igen. szóval... Ott volt az, hogy izé, le akarjátok igaz az embereket, így próbált alkudozni úgymond vele a csávó, az ilyen őrült tudós, Aha. hogy izé, hogy mi legyen, dolgozzunk össze, csinálunk valamit, hogy mit szeretnétek, mi lenne, hogy adnánk nektek vírusokat. Az innen jött ez a hülyeség, érted? Istenem. De mindig a vírusok voltak elfoglalva, úgy ezek a faszok. Hogy ezek, mik lehetnek ezek? Démonok? Vírusok? Mi, hogy lenne vírus, bazd meg? Látod, hogy szörny. Szörny. He's in a good mood. De mindenre vírus. Mi az anyád ez? És főrúgom, mazd No meg. worries. If he does attack, we'll think of something. Miért kell megküzdeni ezt az óriási nagy izével? Örüljünk neki, bazd meg. Elég a másik, mi? Köszönöm szépen a vacsorára. Micsoda? Még hogy az alján maradt egy kis toll. Lehetne kis gyorsabb esetleg, vagy izé meg patkány méreg. Lomba? Nyomják kört, hogy leugor a ficsugába. Mi? A gázó. Megint két... Nem, már hagyjál, mi ez? Ez ilyen az meg. Ez Szefi Zoel meg van ő. Kokokabána, mit csinálsz? Öld már azt a szarosat. Nem voltak rejtett köldökök. Miért? Öld meg ezt az undorító valamit. No, we can't win this. Not now. Még nem győzhetjük le. Looks like he's up for it. You say we give it a shot and see what happens, huh? Nem. Azt mondod, hogy nem győztétek le. Igen? Nyomászít a Krisztit, azt hát ha próbálnak utána. Krisztit nyomják. Mennyi van? Mi az is lehet 800 HP valami. 800 HP. Főleg azt, hogy most kapta meg Noel izét. Szefi Ja, Zoel. egy izét. Oké, megvan az egy accessorira való. Na látod, haver? Öreg. Akkor jön ez. Hú, de sokat érünk vele. De jó neki. Miért? Mert nem volt hányás. Jó az eső, miért nem esik be a szádba? Marek! Háj! Aj, nem lesz. Próbáljam. Na a szörnyeket is dugozz már. Mi? A szörnyeket is dugozz már kicsit. Mit jön? Meg azt hisz, hogy tedd be neki. Meg a szörnyeket dugozd. Neki másik banglut. A Silver. Nem bírtam akár. 45-ös kell hozzá. Az nem azt jelenti.
Nézd már mit, megy már rá egyre. Így. Így. Mit kell hozzá még pluszba? Chihuahua szerintem. Még 50 kell hozzá, 50 izé tudsz. Igen. Szóval nem bírsz berakni semmit Én azt mostantól. mondtam. Menj visszafelé, kakő. Milyen visszafelé? Az nem azt jelenti, hogy 50 kell, hanem hogy 30. Ha lenne egy 20-asod, akkor beférne mellé, érted? Ne azt tedd már be. Na, már kettőt berak. Nem. Ja, ide 50 kell? Igen, szóval 30 van benne. Azért lehet növelni a kapacitást izé a level up-nál. Kisztárom Expandednél. Aha. Ezért kellett volna. Tehát te nem hallgattál rám, ez De te se remover. tudtad, most jöttél rá te is. Igen. Na, hát akkor De monstereket dúzerválna. Monster Man. You feed them. Az nem az. Hol is kell? Ott van Monsters alatta. Melyiket? Mit tudom, nem harcos stílus úgy. A hoplitét. Erősebb legyen, mint a szar. Ez nincs is semmi igaz. De volt egy csomó tudcunk. Hát őt nem lehet, de arra Várjál, nyomj egy R2-t. Mit? R2-t. Nem lehet. R2? Nem lehet, hiába nyom. Jó, akkor. Nézzük, hogy többi karakterén van-e valami. Nála van. Mondjuk, hogy Nála van. nála van. De komoly! Szia, mit akadsz ki? Nem tudom én is. Nyomjad már rá. Az egy hal. Már 3 kell. Potens elélvező. Sziasztok, a nevem Castiel. Egy videós voltam régen, korábban. Aztán bankár lettem. Most megpróbáljam? Hát próbál. Mencs egyet előtte, nem? Minek? Ritkán mentünk azért. Mi? Minden egy Gázol. óránként ment. We can't win this. Not Plusz now. ő is ment, most is ment. Oké. Öreg. Maybe give it a shot and see what happens, huh? Ez nagyon dögös. És ugyanazt el fogja mondani. No. El tudom nyomni a pofázást. Meg viszont nagy isteni sárkány gyíkkal. Ilyen lecsap a finba. Bleach. Itt a vége, a belcsamú. Hát én legyőzted, nem? A szevasz. De ez a Snow megmarad. Én nem tud felkelteni. Hát jó. Nagyszabású csata volt. Itt megint nem tudok semmit csinálni. Az a baj, mindig vissza kell jönni helyekre, az meg azt elfedjük, hol kell visszamenni, érted? Mindenhova visszajönünk, az kész. Ja, egyébként az előző, amint ahol legelőször kezdtük, oda visszamentünk és felvettünk egy artifaktot, mert elhagytam. Nem artifakt volt, egyébként semmi köze nem volt hozzá. Akkor mi volt? Ez kristály Egy hülye volt. gomb volt. Nem gomb volt mellesleg. Nem, az egy gyűjthető dolog volt. Az a terminus, vagy mi volt az. Jó, akkor nem erre megyünk. Visszamegyünk, azt folytatjuk. Kubázára a katadék. Értem. Megint át kell úszni a picsába vízen. Utána most megy vissza izéhez, tudod? És meg. Amit, ja, értem, tudom. És utána ott lesz vége a gameplaynek. Miért? Miért? Mert 1 óra lesz addigra már kb. Egy nem? dolog? Végigmásztunk egy területen a gameplayben, hát azért volt 1 óra. Még visszamegyünk oda Nem is. nyög. Na, megjavult. Ott is egy gomb, te állat. Hol? Ott lent, nem látod? Gyorsan kapd a cingárt. Mit csinálsz? De nézd majd, hol dobod. Pont jó helyre dobtam már. Hát nem. Siess! Nem akkor katszol ide visszajönni. Nem kell visszajönni, elég. Nem jó. De vissza kell jönni 6-szor. Felvette. Nem. De. Hogy? Itt is volt melletted valami, nem? Akkor nézhetünk, hogy vannak-e még erre. De ne arra, ott már voltunk. Erre valami valahol nézed szépen, kenyeres módszerekkel használd az ajtó kenyét. Úgy állsz mint egy csirkemadár. Most mit csinálsz? Ez olyan jó, hogy őt eldobni. Szerencsétlen dobálja. Állatkínzó. De megint live van, pedig itt nem is Ez azt jelenti, válaszolsz. hogy van megy a játék valami, de között mozogsz. Azt jelenti? Valami mozgás történik közben, de te nem. Most te is tudsz avatkozni vele. Dobáld a csigádat. Boci, ne rágd a fejem! OP-s ez. És mi az, hogy előbb elengedi amúgy?
Beleondulsz. Akkor menjünk tovább. Menj vissza, ne tovább vissza, ugye? Tovább megyünk. Miért mennék vissza? Hát ezért pályára. Jó, hát de most úgyis... A fejért. Úgyis megjelenik egy új cucc, aztán ennyi. És egy vacsorsata. We have to do this. Meg We kell can't afford to tenni. fail. Most már We hárman don't leszünk? find a way to defeat Nem that hinném. plan. Hey, don't get too wound up now. People start to make mistakes when they Emberek stress out bízbálkat too követnek el, much. hogy stresszeznek össze-vissza. Hát tudod mire gondolok. Yeah, Ja, maybe you're right. talán igazad van. Hogy örül most? Okay, let's do this. Oké, You csináljuk. wanna try? Be my guest. What do you mean? For every road, there's a different gate. If you try to use a gate that's meant for someone else, well... See? Más, ez nem ezen az úton jött be, szóval nem tud bárhol menni. Yep. Szerint. He stays. Guess I drew the short straw. And don't you do anything Ne foolish csinálj semmi behind szarságot, our amíg backs, elmegyünk. like trying to Már take lerúgjuk a out fejedre. giant land Még nem megy neked a nagy óriás szarnak egyedül. Yeah, you behave yourself. Viselkedjél, vagy You valami. got it? I'm Érted? serious now. Komolyan, Snow, hallod? Ne legyél gyerek. Legalább valamilyen Faszán szinten leszel? megnyugodott tízőszere, hogy... De mondjuk örülhetett volna jobban is szerintem. Back to business. What? Ezt mondtam. Hogy? Hogy még rajta van a falszi jele. Mert? Az lehet, hogy másik Snow. Nem az övé! Lehet, hogy nem az övé. Nem az övé. De várja már, hogyha eddig mindegy. Ismeretlen. Konszolidáció. Nem tudjuk hova megyünk. De nem menj oda még akkor. Nyilván nem oda megyek. Nem, akkor menjünk visszafele. Egyre feljebb az volt. Nem az, egyre lejjebb az. Time, a chip. Most egy gomiat megyünk oda amúgy? Igen, hát nem is kell felvenni, szerintem elménként azt mondta, folytatjuk a következő gameplayt, nem? Jó, Csiga. de utána megint kijövünk, aztán megint egyre följebb. Aha, hát nem most egyre följebb megyünk, akkor egyre följebb van, na. Cuccu. És akkor kinyomhatjuk ennyire most. Nem, most már vegyük fel, aztán a következő. Jól van! Há. Hányás! De például érdektelen dolgot minek veszel fel egy gombot? Jó, komoly, de legyen, nem tudom. Mi? Tisztalappal kezdjük. Mi ezt tisztalappal kezdjék? Mennyi van amúgy? Mi? Olyan szar. Mi? Milyen szar? Hát ilyen rejtett cucc. De honnan tudjam? Itt a borkockák a lényeg amúgy. Nem a lényeg az. Egyedül a lényeg az, aminek igazat adok. Az oda kutyák a gót. Igen, nem támadnak meg még ilyenek. De jó ég egy csokabába! Lekopizom a hangját a macinak. Mennyivel jobb így menni, mi? Mennyire nem, mert félek, hogyha be akarsz mindenhol. Egy kis vízének mi nincsen? Csokabá! Ó, bazd meg, kell szállni. Mi? Mert így eldobni a gyereket? Melyiket? Ezt. Nincs itt ja, de ott van. Még izzad, no? Nem izzadok. Itt hol dobtam? De célozz már be, nem lehet csak úgy eldobni picsába. Miért ne lehetne eldobni? Hát most onnan hogy nyitja ki? Megtalálja, De látod? messziről nem mindig. Előbb is túl messze dobtad. Igen, patos javel. There you go. Cucu! Ez valakinek a questjét, ezt tartott, úgy tudom. Tényleg? Itt írják, hogy patos javel. Ja, nem, ez csak azért volt, hogy ez így külön kukúzásra lehetett megszerzni, ezt így külön kiemelték, akkor úgy látom. Right! Itt mennyi van? Elfelejtettem. Mi quest? Mert nem olyan bejötthető tárgy. Hát honnan tudja, mennyi van itt? Nem volt szóról, hogy mennyi volt. Why am I always falling over things? I need to pick up some cat. Ma mész amúgy? Hova mennyi? Hát akkor most jött a következő cucc, csak úgy másik gameplayben. Azért mondtam, minek jöttünk ide fel, nem azt mondom, minek jöttünk, minek vettük, vagy ide eljövünk. Hát mert hogy lássák ők. Ez nem izgalmas sztori lenne. Nem tudjuk nekik mi az izgalmas, ők majd Hát meg, hogy eldöntik. haladunk is valamit, és nem veszünk fel minden centiméter lépést, ami nem szükséges. Várjál, menj csak vissza a gyerek. Persze. Mi van? Nem, néha olyan, mint hogy világítod. Vizelet. Látod? Ja, így oda-vissza járkál. Ki? A mugli. Hagyd le.
Akkor így mehetek este is? Ott van a teleportó oldalt. Tudom. Mehetek este is! Mindegy, este is. És mikor jöhetek például? Hát majd egyszer. Nyugodjál meg, lesz rá alkalom bőven. Nem kell izzadni. Mit mondott? Must be handy. Eladhatnám, hogy nem kell tényleg amúgy. Ott egy gombázó. Ezt felvettem. Ott lebeg mellett a gombázó. Azt látom. Meseg az artifact, vagy mi az a templ. Mi? De nem akarok Borkocka. Miért tudnál? Még legalább látok, leszállok, sötét lesz. Így is sötét van. Ja, nem is kell jó. Látod, nem kell izzadni. Ugye rendben van. Jó, ott manapaca. A padra tábla, kvadrokocka. Arra lehet menni, hallod-e? Meg arra kell. Jó. Most mehetsz másik irányba is, nem? Nem mehetek, csak erre. Nem, de kubázás van a világban. Quadrocopter, adjam, ami nem kell. Mi? Hol van legalább, ami nem kell? Biztos van olyan szar. The scientists are so passionate about their work. Jó, Speaking nyomnak of is el past, ezt. and on that note, Ez egy jó nő! Miért nem kell? Alig voltak a dolgok. Ez két szarás nem kell például rögtön. Ennyi. De nézd már szét, mikor mi a komponensekben mik vannak. Ezek például mik? Hát semmi, majd valami nekem. De eladhatod, mert is eladtuk minden szart. 15 most nem leszek bejebb vele. I know it's a little Beje veled? Mi van? De fönik kokáló. Chicago! a chocobo. Chocobo! Ló. Hogy reagált rám. Hát nem nehéz. Ez a fekete-vörös gömb ott az égen? És eznek tetszene a lényeg. Amit tetszene a lényeg? És ez egyszer narancsot ivott. Miért nem mehetek? Mert le kell szállni róla. Például azért... Horcrux. Holov artefacts. Mindenkinek artefacts. Honnan? Deactivate. Hittem, hogy még 3-at elhagytam, tudom. itt még 4-et. Egy a fejed még most majd. Jó, akkor itt folytatjuk. OR-ba. OR-ba 200 évvel ezelőtt. Sziasztok! Hogy látni fogjuk izét, majd fogadunk.